Ilyen vissza, nem a budira mentünk vele, a plázsán, a homokba úgy téptük, ahogy a csónakot addig húztuk, az alja leválott. Érted? Amit kibírt, örök életünkben adtuk, megvan 4 éve. Semmi baj nem volt soha. Semmi kutya baj. Most szakadt el a gázkátor. Semmi más. Üzekedni. Amen, hát nem hiszem. Van egy Facebookja? Nem baj, felteszem, te ne idegüld magad. Te is vagy. Jó, legalább kifújja a kipufogó magát, Lacs. Szétrobban az umi előtt legfeladabb. Éjjel valójában. Van vagy 130, mi? 145. Na én vissza, ne megígyja. Homotra. Állíts le, akkor majd szétrobbanod. Ja, gumi, hogy áll? Gumit kell szépen vögyél. Talán ülj, hogy áll? Nem. Jó. Oda volt. Ez 50-nél menjünk át.